Sziasztok srácok! Szeretném bemutatni, hogy közvetlenül hogy méri a Tesla a fogyasztást az inverter felől. Ezt nézzétek! Látjátok? Itt írja 5,93 kW, és látni is lehet a fogyasztást a Teslának a műszerfalján folyamatosan. Illetve ha lekapcsolom az áramot, akkor eltűnik. Amint visszakapcsolom, vissza fog jönni. Figyeljétek meg! Már is 6 kW megy ki. Hat kilowatt fogyasztás. Hát ennyit szerettem volna, gyerekek, bebizonyítani nektek, mert nagyon sokan kérdezték, hogy biztos csak rákötöttem a hálózatra, és csak vízből csinálom az egészet. Hát nem. Ez, gyerekek, ez működik. Ez működik.